Amikor egy új tengeri malac érkezik a családba, vagy igazából nem kell, hogy egy tengeri malac legyen, lehet több is, és ha van ugye állatunk, akkor azt nagyon fontos tudni, hogy tünetrejtő zsákmány állatként, hogyha egy állat érkezik hozzánk, és fizikálisan teljesen hibátlan, egészséges, jó kondíciójú, betegségre utaló jelet egyáltalán nem mutat, sőt, tovább megyek, átesett rövid időn belül állatorvosi vizsgálaton is, ahol fizikális vizsgálattal is egészségesnek bizonyult, sajnos ennek ellenére előfordulhat, hogy maga a költözés, tehát hogy a teritoriális zsákmányállatunkat A-ból B pontba vittük, ez belobbanthat olyan látens betegségeket, amik éppen jelen voltak a tengeri malacban, csak adott esetben egy nyugodt tartási körülmények között, stresszmentes állapotban ez nem mutatott semmiféle tünetet. Azzal, hogy elköltöztettük a teritoriális fajt, azzal gyakorlatilag teremtünk egy stressz helyzetet, akkor is, ha minden tartás technológiai körülmény és takarmányozás is ideális. A karantén fogalma az egy rettenetesen rugalmas dolog, tehát fajonként változik, hogy milyen fajnak milyen hosszú karanténidőt szoktuk meghatározni, illetve nyilván attól is függ, hogy milyen egyéb vizsgálatoknak kell megtörténni a karanténidő alatt. Tehát alapvetően, ha nagy általánosságban gondolkodom, akkor egy karanténidő alatt illene például bélsárvizsgálatot végeznünk, hiszen adott esetben lehetnek belső élősködőik ezeknek a fajoknak is. Tehát például, hogyha egy állatkerti állatról van szó, a karanténidő alatt történni fog bélsárvizsgálat, hiszen egy nagy állományba bekerül egy állat, nem az a célunk, hogy oda bevigyen bármilyen fertőzést. A hobbi körülmények között már azzal is teljesen elégedett szoktam lenni, hogyha a gazdi odáig eljut, hogy hazaviszi az új malacot, és külön légtérben helyezi el, egy külön ketrecben a saját állataitól. Mindig szoktuk figyelmeztetni őket arra, hogy célszerű a mindennapi alapellátásukat úgy időzíteni, hogy először a saját állatokat látjuk el, utána megyünk át az új állathoz, mert hogy gyakorlatilag kisebb a jelentősége annak, hogy onnan viszek át bármit, mint mondjuk egy adott esetben akár ismeretlen előéletű, ismeretlen egészségügyi állapotú állatról visszafele a sajátok fele. Ugye ezt a karanténidőt, ezt tengeri malac esetében 2 hétben szoktuk minimális időintervallumként megjelölni. Ez részben arra is teljesen elegendő, hogy a malac megszokja az új környezetet, az új zajokat, a gazdi jelenlétét, tehát egy idegen embert. És nem nyilván rögtön azzal bombáztuk le, hogy most akkor így beesett egy kondába, ahol mondjuk x darab malac van, és akkor ott aztán van egy jó nagy immunszupresszió azzal, hogy ott fokozza a környezetváltozás stresszét, még az is, hogy új állatok, új immunstátusz került ugye az életében. Úgyhogy én 2 hetet mondanék a karanténidőre. Javasolni szoktam a gazdiknak azt, hogyha megtehetik, akkor még a karantén 2 hete alatt egy állatorvosi vizsgálatnak vessék alá, vagy vetessék alá ugye a malacukat, hogyha esetleg valami elkerülte az előző gazdinak mondjuk például a figyelmét, akkor az derüljön ki az alatt. Erre egyébként a legtipikusabb példa ugye az ektoparaziták, tehát a külső élősködők, ha mondjuk az újonnan beérkezett malacunk tetves, és adott esetben van 2-3 saját malacunk, akkor sokkal praktikusabb, ha a karanténidő alatt még a szeparált állapotban kiderül, hogy ő tetves, akkor ugye egy állatot kezelünk, annak a környezetét kezeljük, ha viszont már bekerült a többi malacunk közé, akkor ott van egy kis tetves csoportunk adott esetben, és akkor már több állatot kell kezelnünk.